Hello, sziasztok! Üdvözlök mindenkit! Ebben a videóban megnézzük, hogy mik azok az igények, amik felmerülnek legtöbbször a Farming Simulator 25-tel kapcsolatban, vagyis hogy mit látnánk szívesen a játékban. Ezek saját igények, és a legtöbb helyen találtam fórumon, videóknál, ugye YouTube-on, kommentekben és egyéb helyeken, hogy miket látnának szívesen az emberek, milyen fejlesztéseket. Jelen pillanatban már kikerült a 25-ről a trailer, meg információk, de hát ezek mind ilyen kiszivárgott dolgok. Nem lehet tudni, hogy valóban így lesz-e vagy sem, éppen ezért ezeket nem is szeretném kommentálni, majd ezeket megtesszük a bejelentés, a hivatalos bejelentés után, úgyhogy nézzük, hogy milyen dolgokat látnánk szívesen a Farming Simulator 25-ben. Az első és legfontosabb talán, ez inkább fogalmazzunk úgy, hogy biztos, hogy a magyarok által első és legfontosabb talán, hogy kis gépek és retro márkák legyenek a játékban hivatalosan. Ugye nagyon sok játékos van, aki konzolon játszik, és egyszerűen nem tud hozzájutni olyan dolgokhoz, hogy MTZ, meg sorolhatnám. Ugye bizonyos márkák nincsenek megvásárolva a Giant Software által, és hát így nem kerülnek be, csak modokként, és már a modoknál is a nevekért is fizetni kell, tehát elég bonyolult a helyzet, de nagyon sokan jó néven vennék, hogyha ezek a régebbi traktormárkák hivatalosan bekerülnének a játékba, és ugye lehetne velük játszani, akár egy MTZ-vel, vagy egy Dutrával, de lehetne sorolni itt a régi Zetoroktól kezdve, bár a Zetor az benne van a játékban, mint név, de rengeteg olyan minden van, amit ugye, hogyha megvásárolnának, akkor be tudnának rakni a játékba. Valószínűleg a tervek nincsenek meg, vagy nem tudják megszerezni, és hát ugye pontosan egy az egyben szokták lemodellezni ezeket a gépeket, úgyhogy lehet, hogy ez az egyik oka, de ez biztos, hogy egy komoly kérés, és nagyon sok játékos örülne neki, hogyha bekerülnének a játékba ilyen retromárkák, kisgépek, és nem csak traktor, hanem kombájnoktól kezdve mindenféle egyéb apróság is. Járműveink ugye kopnak, koszolódnak, és hát ez egy picit kiforratlan része a játéknak. Ugye van itt nekünk egy ilyen szerelési pontunk, úgymond javítani lehet a járművet, de igazán azon kívül, hogy van egy kora, ugye, hogyha már nagyon öreg, akkor nagyon sok üzemóra van benne, és akkor ugye az állapota, meg a festés is az ugye lejjebb, és akkor pénzért meg lehet javítani, meg újra festeni, meg stb. De ez egy picikét én szerintem már kevés, és én is igényelnék egy kis felújítást ezen a téren. Például a szerelést, ezt nagyjából úgy kellene elképzelni, ugye rengeteg másfajta játék is van, már mindenféle autószerelős, meg összerakós, szétszedős, javítós, akár például egy ilyen hasonló minigame-szerűséget belerakni, tehát most nem óriási energiaforrásokat erre elhasználni, de azért sokkal jobb lenne, hogyha például legalább minimum a kerekeket mondjuk, ha kapnánk esetleg defektet, az is lehetne a játékban, és ez egy későbbi pontnál lesz majd, ilyen random eventsnek hívtam ezt, vagy neveztem el, majd később kitérek rá, és akkor például le lehetne szedni mondjuk a kereket, megjavítani, vagy venni újat, ha például teljesen tönkrement, és felszerelni. Tehát tényleg mondjuk kellene egy ilyen garázsszerűség, mint egy World of Tanksban, ugye, ahol bent áll mondjuk a tankunk, és akkor bizonyos részekhez legalábbis kezdésnél hozzá lehetne férni kerékhez, le lehetne szedni mondjuk a kereket, vagy mondjuk kiszedni a motort, új motort belerakni. Tehát ezek olyan dolgok, ilyen minigame-szerűen megoldva, ami hozzáadna a játékhoz, nem foglalna túl sok erőforrást, meg nem kerülne túlságosan sok időbe megcsinálni, de sokat dobna a játékon, és lehetne ezt egy kicsit így, tehát ez a realizmus felé is ugye elmenne, hogy nem csak itt van egy traktorunk, aztán megvesszük, meg eladjuk, aztán ennyi volt, hanem egy kicsit jobb irányba vinni a játékot, és ez is szerintem egy fontos dolog lenne, ez a javítás, szerelés, vagy tényleg esetleg el lehetne adni az alkatrészeket is, úgyhogy én szerintem ebbe az irányba is el lehetne menni. Jelenleg a játékban már most rengeteg növény van, termény, tehát tényleg a búza, árpa, recezab, kukorica, stb. Nem is sorolom fel, mert rengeteg van, meg még ugye ott a fű, meg az olajretek. Viszont minden egyes új farming szimulátornál ugye jönnek be újdonságok, meg DLC-kkel is, meg stb. És én szerintem biztos, hogy most is fog jönni. Nem szeretnék megint a kikerült információkkal foglalkozni,
de ha belegondolunk, hogy mennyi minden van, tehát mind zöldség, mind gyümölcs, meg növények, tehát tényleg mindenféle, rengeteg mindent be lehetne rakni, és most ugye nem a mostani modokról beszélek, ugye, mert most modokkal is nagyon sok mindent el lehet érni, hanem hivatalosan, hogyha bekerülne a játékba. Tényleg a dohány, kender, mák, komló, ugye ezek régebbiekben is voltak, ilyen rost, tritikálé, köles, még a mustártól, de ilyen hüvelyesek is, és rengeteg olyan újdonság is van, amit az ember nem is gondolna, hogy már ugye nem szépen egyesével szedegetik ott a napszámosok, hanem tényleg gépesítették, és van rá kombány, és szépen fölszedi. Tehát rengeteg olyan dolog van, amit már lehetne berakni még a játékba, és ugye a gyümölcsfákról is szót ejthetünk, mert ott is még rengeteg van, tényleg tök egyszerűk a almakörte, meg a, meg tudom én, tehát ezek a tök alapvetőek. Úgyhogy igaz, hogy most ugye bejött a szőlő, és mellé még az olivabogyó, de hát még azért van rengeteg, úgyhogy nagyon remélem, hogy lesznek új növények, zöldségek, gyümölcsök, kapásnövények, tehát mindenféle olyan, ami még bele került a játékba, mert a való életben is van még rengeteg, úgyhogy kíváncsian várom, hogy mit raknak még be. Az állatok már nagyon régóta benne vannak a Farming Simulatorban, és általában azért mindig fejleszgetik őket, meg jönnek újak, de én sokkal jobban örülnék neki, meg többen is, hogyha jobban kidolgoznák az állatokat. Gondolok itt arra, hogy sokkal többféle is lehetne, ugye jelenleg hát nem túl sok van benne, bár már kutyánk is van, de ugye nem túl sok haszonállat van. Igazándiból a kutya mellé lehetne akár macskát is, de tényleg a kecske, juh, lúd, kacsa, pulyka, nyúl, és még az egzotikusokon is keresztül, ugye például a lámát, vagy struccot is ugye lehetne tartani. Ezek mind akár DLC-ként jöhetnének, vagy alapból bekerülhetnének a játékba. Tehát rengeteg állat van még, amit lehetne tartani, és egy picit jobban kifejleszteni, vagyis inkább kidolgozni az állatoknak a tartását, tehát jelenleg sem rossz, de eléggé csak úgy beszórjuk nekik a kaját, aztán kijön a tej vagy a valami. Tehát attól függően ugye, hogy vagy mondjuk a birkáknál a gyapjú, de ezt egy picit még szerintem tovább lehetne fejleszteni, és ebbe is egy kis időt kellene tenni. Sokan azt fogják mondani, hogy persze, hát ez egy farming simulator játék, itt legfőképpen a farmoláson van a szó, tehát ugye a mezőgazdálkodáson, és hogy ez a többi csak ilyen kiegészítő, és ezek annyira nem kell foglalkozni, de egy idő után úgyis mindennel fog foglalkozni az ember, úgyhogy szerintem megérné egy kicsivel több időt belepakolni még ebbe. Kellene egy kis élet a játékba, mármint gondolok arra, hogy lehetne egy ilyen MMO feelingje is akár. Igazándiból vannak ugye ilyen sétáló NPC-k a mapokon össze-vissza, de hát azok nem túlságosan sok életet hoznak a játékba. De például ugye, hogyha kapunk valakitől munkát, ugye lehet elvégezni melókat, akkor lehetnének ott ezek az emberek, ott kint állhatnának, adhatnák a melót, és mint tényleg egy MMO-ban, vagy egy bármilyen RPG-ben oda lehetne hozzájuk menni, beszélni lehetne velük, adnának küldetéseket, stb. Tehát egy kis életet hoznának a játékba, és ha nem is teljes egészében az MMO feeling lenne meg, mondjuk, tehát nem a karaktert lehetne ugye fejleszteni, egyébként például az is lehetne, hogy lennének szintek, és akkor mondjuk több hozamot lehetne hozni, mert ügyesebbek vagyunk, vagy többért lehetne eladni, vagy bármi, tehát lehetne még ezen dolgozni. De tényleg egy kicsivel több élet kellene a játékban, hogy ne annyira ilyen statikus legyen, hogy van itt egy ilyen terület, és akkor egyedül vagyunk élő emberek rajta, hogyha más player nem jön be, hanem tényleg lennének itt ilyen emberkék, akikhez oda lehet menni, például mint egy Seven Days-ben, és ha bemegyünk ott egy boltba, akkor ugye egy vendorhoz, akkor itt is, ha bemegyünk venni egy traktort, akkor legalább lenne ott egy valamilyen eladó, és akkor mondjuk beszélne, vagy mozogna, vagy bármit. Tehát ez a kicsi élet a játékban szerintem nagyon kellene, és hát remélem, hogy valamit kezdeni fognak vele, mert hát modellek ugye vannak, be kell rakni őket, egy kis hang kell hozzájuk, meg egy kis mozgás, és akkor már is több élet lenne a játékban. Az új járművek azok mindig érdekesek és izgalmasak, főleg azért, mert ugye általában beszoktak hozni új márkákat. Például tették így a Volvo-val, ugye a Volvo nem volt bent a favágós, a Silver Forest-es DLC-vel jött be, és most már Volvo járművek is hivatalosan elérhetőek. Igazándiból
Mindenki szerintem fel tud sorolni legalább 4-5 olyan márkát, amit szívesen látna a játékban, és azért nem is kezdek most így felsorolásban, mert millió egyféle márka van, akár Amerikában, de Angliában, vagy akár keletebbre is. Úgyhogy valószínűleg tartom, hogy ugyancsak fognak bejönni majd a Farming Simulator 25-tel új járműmárkák. Kíváncsian várom majd, hogy melyikre estek a választások. Természetesen rengeteget fejlődtek már az AI segítők, ahhoz képest, amilyenek régebben voltak. Most már azért nem csak egy kockatáblára lehet őket felküldeni, dolgozni, de még mindig rengeteg mindent nem tudnak megcsinálni, és még mindig rengeteget fejlődhetnének. Tehát maga az egész rendszer már fejlődött, de azért maga az egész AI is fejlődik, ugye, akár egy ChatGPT-re, vagy bármire lehet gondolni az AI-jal kapcsolatban, és nem csak az a lényeg, hogy ugye maga az AI fejlődjön, hanem ezt egy nagyon komoly felhasználó barát módon valósítsák meg. Tehát tényleg akár a legegyszerűbb feladat, hogy mondunk egy akármilyen kaszálót, tök mindegy, hogy milyen a formája a Földnek, és akkor megkérjük a emberkénket, hogy oda menjél, és akkor kaszáld le nekünk, tekerd össze ott a füvet szépen, bálázd le, hord be a bálát, és akkor tehát tényleg azért komplexebb feladatokat is elláthatnának már a segítők, és hát nagyon remélem, hogy ahogy eddig is volt majdnem minden egyes részben előrelépés, most a 25-ben is majd ebbe az irányba fognak előrébb lépni, és még okosabbak lesznek a AI segítők. A játékból a horgászat és a halászat is hiányzik én szerintem. Vannak ilyen halas modok, mondjuk úgy, például ez itt egy ilyen fish farming, ugye kell ide hoznunk például kukoricát, beszórjuk nekik, és akkor ugye itt lesz nagyon sok halacska, és akkor hát ugye el lehet majd adni. Viszont összességében itt is például ugye rengeteg helyen vannak patakok, folyók, vagy akár tengerparton vagyunk, vagy bárhol, tóparton, ott ugyancsak be lehetne pakolni egy ilyen minigémet, ahol például lehetne horgászni, vagy akár halászni. Tehát ezek mind megoldható dolgok lennének, és egy kicsit szerintem feldobnák a játékot, mert ez is azért hozzá tartozik, és kicsit színesíteni a palettát. Visszautalva az MMO feelingre, én nagyon hiányolom az átjárható területeket. Most az átjárható területeket én úgy értem, hogy mint például ugye itt is látszik, hogy el lehetne menni ugye a vonattal, vagy hát ugye elmegy a vonat Goldcrest Valley-be, ugye ez egy régebbi térkép, és hát itt ők is utaltak erre egyébként, hogy hát úgymond lehet kapcsolat, lenne kapcsolat ugye itt a különböző mapok között, térképek között. Én egyébként valami olyasmire gondolok itt az átjárható területekkel kapcsolatban, és az MMO érzéssel kapcsolatban, hogy mondjuk ez a négyzet az egész területünk, és ezt ugye felosztjuk ilyen egyforma részekre, és akkor van mondjuk 9 terület, és akár például azt is lehetne, hogy az egyik terület, tehát most a bal alsó cikkely, ugye ez a része, mondjuk ugyanígy nézne ki, mint ez, és akkora is lenne, és lenne még mellette másik 8, és át lehetne menni az egyikből a másikba, akár például úgy, hogy ugye ha az elsőt már teljesen felvásároltuk, mert már annyi pénzünk van, hogy minden terület a miénk, akkor mondjuk megnyílik a második, vagy akár terjeszkedhetünk fölfele is. És akkor átmegyünk a következőre, ott megint nulláról kezdünk, ugye megvásároljuk, stb. És akkor így el lehetne például foglalni az egészet. Vagy például, ha többen játszanánk, ugye mindenkinek lenne egy területe, és akkor ott gazdálkodni, és akkor közelítenénk egymáshoz, lehetne kereskedni például, tehát nem csak ennyi, hogy itt elmegy a vonat, fölrakom, és akkor elmegy a vonat, az hoz pénzt, hanem tényleg különböző dolgokat is lehetne. Tehát egy kicsit tehát ilyen világ, tehát minthogyha így az egész világon játszanánk, és akkor jóval nagyobb területek lennének, nem csak, hogy mindig egy mapra be vagyunk szorítva, hanem sok különböző helyre el lehetne menni, el tudnánk menni, és ez is így egy kicsit tágítaná a játékot. Sokkal izgalmasabb lenne szerintem, hogy ha körülöttünk lennének még olyan területek, ugye, ahova el tudunk menni, akár vásárolni, vagy akár további területeket megművelni, vagy kereskedni ott emberekkel, úgyhogy én szerintem ez is egy érdekes és hasznos fejlesztés lenne.
A kereskedelem ugyancsak nagyon fontos része lenne a játéknak, vagy része a játéknak. Ugye jelenleg, hogyha bármit learatunk, vagy bármilyen terményünk lesz, akkor különböző eladópontokon tudunk eladni. Viszont most például ugye itt már ide hívtam a vonatot, tehát ide hívjuk a vonatot, és akkor meg tudjuk pakolni. Viszont ezt továbbfejlesztve rendes kereskedelmet lehetne, mint a való életben is kialakítani. Tehát például azt mondom, hogy tényleg amit lepakolunk raklapokat bárhova, azt nem csak úgy eltűnnének a boltoknál, hanem jönne egy teherautó, fölpakolná, elvinné, vagy lennének piacok, ahol ugyancsak elhordják, akár az NPC-k, vagy az emberek bevásárolnak ott. Tehát rengeteg olyan újítást lehetne csinálni, ami még interaktívabbá tenni a játékot, és szerintem a kereskedelem erre egy nagyon jó dolog lenne, de akár más játékosokkal is tudnánk kereskedni, úgyhogy ha például az előző átjárható területes példával élnénk, hogy valakinek van mondjuk búzája, de például termel mondjuk ugye csinál vetőmagot, vagy trágyát, és akkor ugye nekünk az kell, vagy neki kell, és akkor el tudjuk cserélni, el tudjuk adni, az árakat tudjuk meghatározni. Tehát ezek mind-mind olyan dolgok, amik hozzáadnának a játékhoz, és a kereskedelemmel szerintem ezt egy kicsit fel lehetne lendíteni. Míg a legelején a javítás volt terítéken, és random eventet emlegettem ott, most itt a random eventnél bármilyen random event egyébként jót tehet a játéknak, mint például a jelen esetben is ugye volt a példa, hogy mondjuk defektet kapunk, és akkor kereket kell cserélni, de lehetnek mindenféle ilyen balesetek is, például mondjuk vihar van, és mondjuk lángra kap a búzamezőnk. Természetesen nem csak olyan típusú, ami nekünk hátrányt jelenthet, mert ugye, hogyha leég az egész búzatáblánk, akkor az minket negatívan fog érinteni. De például azt mondom, hogy tessék például az ott a kicsit össze-vissza rángatta a kormányt, az is egy random event volt, atya úristen, már jelen van a játékban. Na, de például, hogyha egy konkurensünknek mondjuk lerobban a kombánya, és ő nem tudja learatni, akkor mondjuk a búzát, akkor meg tud minket kérni, és egy kicsivel több pénzért például, mint ugye alapból feladatként kapnánk érte lóvét, kicsivel több pénzért, mivel ő éppen bajban van, mi meg tudjuk neki csinálni ezt a dolgot, vagy bármilyen egyéb random events is jöhet, például valaminek ugye följebb megy az ára, vagy lejjebb megy az ára, mert valahol valami történt, például elfogyott a nem tudom akármicsoda, például a műtrágya, és akkor ezért mondjuk nem tudnak elég valamit termelni, vagy az állatokkal történt valami. Tehát ilyen random eventek, amik ugye lefele-fölfele visznek bizonyos árakat, vagy esetleg például olcsóbban hozzájuthatunk bármihez, például traktorhoz, vagy bármilyen gépekhez, területhez. Tehát például azt mondom, hogy nem tudom, az egyik földterületnek a tulajdonosa nyert a lottón, és be akar költözni a városba, és akkor most féláron kiárusítja itt az összes parcelláját, meg a hektárait, és akkor milyen jó hozzájutottunk olcsóbban. Tehát ilyen random eventek, amik kicsit nem drasztikusan, meg nem a mi pénztárcánkra természetesen csak negatív hatással lennének, hanem pozitívval is, de biztos, hogy egy kicsit változtatnának a játékon, és izgalmasabbá tennék. Több küldetés, vagy hát nevezhetjük szerződésnek is. Ugye itt vannak bizonyos feladatok, például betakarítást kell csinálni, kapunk hozzá gépet, és akkor kereshetünk bizonyos összegeket, amik nem igazán túl nagy összegek. Tehát például Zeg Darham itt jó, nem egy nagy földterületet, de be kéne neki trágyázni, úgyhogy ad felszerelést, és akkor ennyi. Na most ezeket teljesen újra lehetne gondolni, sokkal többet lehetne csinálni, és ugyancsak visszautalva ugye a előzőekre, ugye hogyha lennének több területek, vagy ugye mindenféle egyéb dolog a játékban, akkor sokkal nagyobb lehetőségünk lenne, mert mondjuk mit tudom, hogy 3 állammal vagy 3 területtel arrébb is lehetne ilyen dolgokat megcsinálni, de hát ugye jelenleg csak ilyen sima, egyszerű, pici szerződések, küldetések vannak, úgyhogy ezeket is kicsit újra lehetne gondolni. Egyébként rengeteg dolgot be lehet pakolni a játékba, csak ugye ezeket kicsit kreatívan kell
nézni, meg hát például itt vannak ugye a játékosok, a nézők, mindenki, aki ezzel a játékkal foglalkozik, esetleg az ő ötleteiket és véleményeiket is meg lehetne valósítani, és ezek mind-mind jót tennének a játéknak. Nos hát, építkezés. Nézzük akkor, hogy pontosan itt miről is van szó. Ugye most már a Farming Simulatorban mindenféle irányban lehet így a talajt ugye ásni, fúrni, meg tologatni, meg egyéb dolgokat kiszedni. Úgyhogy vannak is erre különböző modok, hogy lehet ugye bányászni, meg építkezni, viszont ez nagyon jó lenne, hogyha benne lenne az alapjátékban. Tehát most nem kifejezetten arra gondolok, hogy tényleg mint egy Construction Simulator játékba menjen át a téma, vagy a dolog, és építsünk mindenféle dolgokat, hanem arra gondolok, hogy például legalább a saját épületeinket, vagy például, hogyha csinálunk ugye egy sílógödröt, akkor azt meg tudjuk magunknak csinálni, vagy a fészerünket fel tudjuk húzni. Gyakorlatilag tudunk már követ szedni a földekről, most akkor kell még fát vágni hozzá, és már készen is van egy fészer az állatoknak, vagy a traktornak, hogy legyen ugye valami fedél a feje fölött. Tehát nagyon sok mindent lehetne még így a játékon belül csinálni. Ez ugye a Giant Software-en múlik, ugye, hogy mennyire akarnak ebbe az irányba elmozdulni. Viszont mindenképpen itt visszautalva ugye a küldetésekre, már csak például, hogyha egy nagyon egyszerű módot kigondoltam arra, hogy például köveket kell szállítani egy ilyen építkezésre, beborítjuk őket ide, ahova kérik, vagy homokot, vagy teljesen mindegy, bármi mást, földet, és szépen elkezdik felépíteni a házat, nem is nekünk kell, de ez már egy olyan plusz dolog, hogy többé teszi gyakorlatilag a játékot. Tehát sokkal több minden lenne benne, több irányba tudnánk elindulni, válogatni, hogy mit szeretnénk csinálni, de gondoljunk például a Silveren Forestra, ami ott ugye egy ilyen hullámvasutat lehetett felépíteni, vagy például hajókat is lehet építeni, tehát vannak ilyen próbálkozások és ötletek, meg irányok, csak ezt egy picivel jobban ki kellene dolgozni, viszont én nagyon jó ötletnek tartom ezt a építkezéses témát, mert szinte minden adott hozzá, tehát gyakorlatilag tényleg csak ide kell ugye hoznunk a különböző dolgokat, és akkor hát akár ugye itt az NPC-kre is visszautalva, ők majd szépen megcsinálják, dolgozgatnak, és elkészül gyakorlatilag a teljes építkezés, és szépen itt, ahogy a többi épület is a soron megvan, fel lehet építeni akár egy egész várost, egy városrészt, vagy akár bármilyen olyan a farmhoz szükséges épületeket, ami például nekünk kellene. Elérkeztünk az utolsó ponthoz, a sár és realizmushoz. Igazándiból itt a szegény kis sertés dagonyázik, hogy ugye nekünk legyen sarunk. Ez sajnos alapból nincs benne a játékban, de lehet így vásárolni sarat, lepakolni mindenfelé, és akkor lehet benne dagonyázni. Ugye ezek a traktorok azért a sarat azt nagyon szeretik, úgyhogy most itt ezt a pici patak részt feltöltöttem egy kis sárral, és itt akkor lehet szépen dagonyázni. Ez sajnos ugye alapból nincs benne a játékban, tehát hogyha ezt így külön le akarjuk borítani, akkor lehet. Nézzük, már is teljesen tiszta retek lett a trakesz. Tehát ezt így lehet csinálni, és jó is, és így is kellene működnie, például visszautalva ugye a random eventekhez, jönne egy óriási nagy esőzés, és eláznánk szántás közben, és így bele is ragadnánk bele is ragadtunk a sárba, és nem tudunk mit csinálni, mert ugye fölakadtunk, de így meg tudjuk oldani, és például ilyenkor jöhetnének random eventként, hogy kimentenek minket jó pénzért, vagy ha van nagyobb traktorunk, akkor ki tudjuk saját magunkat menteni, ami nem mindig fog megvalósulni. De ez például nagyon kellene ugye a játékba, meg ugye az alaprealizmus dolgok, amik ugye modként megvannak, de sajnos az alapjátékban nincsenek benne, viszont ugye itt most már eljutottunk odáig, hogy annyi mindent lehet a földeken csinálni, szántani, vetni, aratni, követ szedni, meszet szórni, minden egyéb gyomírtani, hogy lassan már lehet, hogy egy arcade mód is kellene, amikor tényleg csak úgy játszunk, hogy bemegyünk és akkor szántunk, vetünk, aratunk, vagy csak vetünk, aratunk, nem tudom kinek melyik a kedvenc munkálata, de az biztos, hogy ha egyetlen egy pici földet
úgy fogunk megbívelni, hogy mindent megcsinálunk rajta, akkor rengeteg ideig fog tartani, ugye, mert most már annyi mindent lehet rajta csinálni, hogy az hihetetlen. Úgyhogy ezekhez is ugye hozzá tartozik, na ez a sár mód, vagy ez hogy ugye tiszta sár legyen, de hát egyelőre nincsen benne, remélhetőleg, hogy lassan benne lesz, és akkor egy kicsit így reálisabbá teszi majd a játékot. El is jutottunk volna a videó végéhez, és hát ezek a dolgok azok, amik igazándiból engem is érdekelnének, én ezeket látnám szívesen a Farming Simulator 25-ben, és ahogy a legtöbb helyen láttam, azért általában nagyjából ezeket szokták kérni az emberek, hogy ugye ezek legyenek benne, és most tényleg teljesen tegyük függetlenül attól, hogy már ugye mi az, ami kikerült, és hogy az igaz vagy sem a Farming Simulator 25-tel kapcsolatban. Viszont arra kíváncsi lennék, hogy nektek ezekkel a felsorolt dolgokkal kapcsolatban mi a véleményetek, vagy van még esetleg olyan valami, amit szívesen látnátok a Farming Simulator 25-be, beletennétek, és örülnétek neki, hogyha benne lenne, de ezen a listán nem volt rajta. Ha tetszett a videó, akkor dobjatok egy lájkot, ne felejtsetek el feliratkozni a csatornára, legközelebb találkozunk, én Karesz voltam, addig is szevasztok!